Szóval, hogy láthatjátok, mögöttem most már egy zöld háttér látható, tehát bármilyen háttér lehet, ez megoldja a háttér problémát. Viszont csak egy lámpám van hozzá, úgyhogy lehet, hogy nem tökéletes. Azért van hozzá csak egy lámpám, mivel arra gondoltam, hogy egy lámpával is elég lesz megvilágítani a hátteret. Kiderült, hogy nem, és ilyen pixeles lesz, mint amilyen lehet, hogy most is az. Úgyhogy teljes szenvedés az egész, és csak decemberben jön az újabb lámpa, úgyhogy addig ezzel a háttérrel kell megoldanunk a videókat. Úgyhogy ez van, el kell fogadni, és kész. Ó! Bruh. Ez itt az AI Compendium. Skywalker Lajos vagyok! Halos intél telep? Ebb telep, igen. Nem tudom milyen állat, de borzalom. Why are you running? Why are you running? Ez kezdés volt a javában. Gondolom már megszoktátok, hogy hogyan néz ki egy AI kompendium rész, több témáról is van szó, és általában a legérdekesebb a legutolsó téma. Viszont most szeretnék mindenkit külön megkérni, hogy mindenképp nézzétek végig ezt a videót, mivel elég fontos témát feszegetünk itt a YouTube-bal kapcsolatban, illetve a YouTube jövőjével kapcsolatban. Illetve szeretnék mindenkit megkérni, hogy a komment szekcióban éretten foglaljátok szavakba a véleményeteket, ugyanis ez egy fontos téma, és nem azért vagyunk most itt, hogy az FTC-t vagy a YouTube-ot elküldjük a jó francba. Ez a videó részben azért készült el, hogy minél több dolgot tudjunk meg az FTC-ről, illetve hogy mi a céljuk, és hogy a YouTube ezt miként próbálja megoldani az oldalán. Viszont előtte lesz még egy-két téma, ami nem a témához kapcsolódik, mivel hát AI kompendium. Ha ezek a témák nem annyira érdekelnek téged, akkor itt az időpont, ami ezt tekerned kell ahhoz, hogy a témáról beszéljünk egyből. Viszont megköszönöm, ha végignézed az elejét is. Olyan, mint egy majom, de lehet, hogy elszabadult valahonnan, de inkább kutyámajom. Új dizájn kapott Sonic. Ugye emlékeztek még valamikor az év közben volt ez a rettentően ijesztő előzetes a Sonic filmről. Fura fogak, meg ez a arc, meg nagyon hulladék volt az akkori dizájn. Viszont a Paramount fogta magát, és elfogadta ezeket a kritikákat, és kiadta az új előzetest, amiben már az újra dolgozott Sonicot láthatjuk. Tobi Ferengem egyébként nem is érdekelt eddig a film, viszont csak azért, mert megláttam, hogy érdekli ennyire őket ez a dolog, hogy megváltozhatják az egész dizájnját a karakternek, ezért gondoltam, hogy majd megnézem 2020-ban. Lehet, hogy majd lesz egy videó is róla, hogy milyen lett az a film. Őszinte legyek, én nem vagyok annyira jobb ezekkel a filmadaptációkkal. Nem tudom, én nem vagyok jobba vele ezzel az ötlettel. Kíváncsi leszek, hogy fogja a Sonic film meghódítani a közönséget, mert egyelőre a redesignnal már nagyjából sikerült befogni a nézőket. De ez a régi design most, nem találkoznék vele egy ilyen sikátorba. 28 I like dogs. Ugye még emlékeztek valamikor még az év közben, már hát igen, az év végén vagyunk egyébként, mindjárt 2020, te jó Isten. Tehát még valamikor év közben bejelentették, hogy kiadják PC-re az ilyen eddig PlayStation exkluzív játékokat, mint mondjuk a Beyond Two Souls és a Heavy Rain. Viszont aminek nagyon örülök, hogy olyan exkluzívak jelennek meg Epic Games-re, ami mondjuk eddig csak konzolon volt elérhető, mint például a Detroit Become Human. Viszont ennek lehet örülni, mert baszki, végre játszhatunk az a játék a PC-en, nem jó? Ja, de hát a Steam-en jött volna ki! Itt érdekel, hogy melyik oldalon jön ki a játék, az a lényeg, hogy kijön és tudsz játszani vele, nem? Bejelentették a Detroit Become Human-t is, viszont egészen eddig nem volt semmilyen megjelenési dátum bejelentve. És hát ugye őszre ígérték, és nem volt semmi hír felőle. Egészen mostanáig ugyanis bejelentették, hogy december 12-én érkezik maga a játék PC-re. Fogalmam sincs, hogy milyen lesz a PC optimizáció, de jobban néz ki, mint a PlayStation verzió. És most itt meg is szeretnék titeket kérdezni, hogy szeretnétek a végigjátszást látni belőle tőlem? Szeretnétek, hogyha mondjuk ezt a csatornán így végigjátszánk ezt a játékot, mivel elég így érdekes játék. Láttam már belőle dolgokat, viszont kíváncsi lennék, hogy... Mert ugye ez egy tipikus egy olyan játék, hogy a te döntéseid formálják a játékot, de mondjuk nem úgy, mint egy Life is Strange-ben, ahol általában mindig ugyanaz a vége szokott lenni. Itt több befejezés van, sok befejezés van, mindenféle... Mindegyik ilyen játék résznek van legalább 3 vagy 4 befejezése, ha jól tudom. Tehát nagyon egy komplex játék, tehát ha láttál is belőle egy végigjátszást, akkor lehet, hogyha valaki másnál nézed meg, akkor egy teljesen másik endinget fogsz látni. Tehát szeretnétek majd ebből egy ilyen végigjátszást, azt írjátok meg kommentben. Nem
Emlékeztek még az Artikül 13-ra? Hát, úgy látszik valami hamarabb fogják kapni minket. Mostantól a YouTube-on, hogyha feltöltesz egy videót, bármilyen videót, meg kell jelölned a videóban, hogy gyermekeknek készült ez a tartalom, vagy nem. Ez azért van, mivel külföldön ráerőltették a YouTube-ra a röviden koppa törvényt. A YouTube-on úgy működnek a reklámok, hogy személyről vannak szabva, tehát általában mindenkinek más-más reklámok jelennek meg, és ez az alapján van személyre szabva, hogy milyen előzményeink vannak mondjuk akár YouTube-on, és ez egyfajta adatgyűjtés a YouTube oldaláról, és ezeket az adatokat mindenkitől gyűjtik, tehát még akár gyermekektől is, ami miatt beszólt most ez a koppa törvény, és emiatt most már meg kell jelölnünk, hogy milyen videókat töltünk fel, hogy gyermekeknek szálljunk ezeket a videókat, vagy sem. Ha úgy jelöld meg a videóidat, hogy gyermekeknek készült, akkor a bevételed nagy részét lelesel, illetve nem is fog megjelenni sok helyen az új videód, illetve reklámok se jelennek meg úgy. Na és igazából mindenkinek feladták ezt a döntést, többek között nekem is, ugye mindenkinek, és ezeket a tényezőket kellett szempontul venni, például, hogy mi a videó tárgya, hogy a videó megcélzott, vagy tényleges közönség egy gyermekekből áll-e, vagy hogy szerepel a videóban gyermekszínész vagy gyermekmodell, szerepel a videóban gyermekek számára vonzó karakter, híresség vagy játékszer, ideértve az animált karaktereket és rajzfilm figurákat is. Na most itt ez egy elég érdekes pont. Ha rajzfilmről van szó, vagy egy animált karakterről, egy meséről, vagy akár egy játékról, akkor az a videó már gyermekeknek szánt. Ez most kíváncsivá tett azzal kapcsolatban, hogy vajon az FTC minek számítja a hentait. Mert azokban is animált karakterek szerepelnek, nem? Nagyon bullshit. Illetve a gyermekek számára vonzó karakter híresség, itt az animált mesék is nagy szerepet játszanak, tehát mondjuk itt most egy nagy kérdés számomra, hogy mondjuk egy Peppa Pig paródia az mennyire szám gyermekeknek. Tehát benne van, hogy paródia, de ettől függetlenül feltűnik benne egy karakter, ami vonzó lehet a gyerekeknek. De ettől függetlenül meg mindig egy paródia. Mondjuk a hirtelen nem tudom, hogy van-e benne káromkodás, de akkor sem gyerekeknek szánt tartalom. Legalábbis én nem úgy szántam. Egy másik érdekes dolog, hogy ha a videón szerzőjog van, és nem attól a féltől, aki igazából az animációs sorozat, hanem mondjuk az outro miatt beklémelték a videót, és félre van jelölve, tehát rosszul van megjelölve az, hogy gyerekeknek szánt tartalma vagy sem, akkor kikerül bajba. Tehát oké, hogy én jelöltem meg, hogy rosszul, ami voltak éppen szerintem nem rossz, hiszen paródiáról beszélünk, de tegyük fel, hogy rossz, de mégse nekem kéne bajba kerülnöm, hiszen én nem profitálok bele, hanem az a fél profitál belőle, aki szerzőjogot rakott rá. Tehát ilyenkor most mi van? Tehát most nagy kérdés előtt állunk, én egyelőre úgy jelentettem be, hogy a csatornám egyik tartalma sem szánt gyermekeknek. Ugye a külföldi szabályok szerint 13 éven aluljak számítanak gyermekeknek. Az FTC szerint, hogyha egy gyereknek célzott reklámokat szeretném megjeleníteni, akkor szülői engedélyre van szükségünk. És ezt konkrétan úgy jelölték meg, hogy vagy e-mailen keresztül, vagy telefonon keresztül, és vagy postán keresztül. Viszont itt most felvetődik még egy érdekes kérdés, ugyanis ha megnézitek, a YouTube-ra nem lehet regisztrálni 13 és kor alatt. Tehát voltak éppen ez teljesen logikátlan, viszont egyértelmű, hogy nem mindenki ad meg megfelelő kort. Szerintem én se azt adtam meg, amikor legelőször regisztráltam még YouTube-ra, viszont ezt a törvényt mégis ráerőltették a YouTube-ra, hiszen természetesen vannak, akik 13 év alatt regisztrálnak az oldalra. Ez minden online felületen előfordul. Akaratlanul is gyerekek is használják az internetet. Meg a másik egyébként, hogy oké, 13 éven felül lehet regisztrálni az oldalra, de vannak, akik a szülőik profilját használják YouTube-on. Na és ha valaki a szülei profilját használja YouTube-on, akkor az voltak éppen valamilyen szinte egy engedély a szülőtől, hiszen valószínűleg tudja, hogy használja a gyereke a profilját. Ez a megjegyzés még elég érdekes, hozzáteszem. Alkotóként te ismered a legjobban a videóidat és a közönségedet, és a törvény értelmében a te felelősséged a koppa törvények és vagy egyéb vonatkozó jogszabályoknak való megfelelés, valamint tartalmat pontos megjelölése. Tartalmaid megfelelő besorolásának elmulasztása következményekkel járhat a YouTube-on. Ezen felül a koppa vagy más vonatkozó helyi jogszabályok értelmében jogi következményekkel is számolnod kell. Hogy ez mit jelent? Ez voltaképpen azt jelenti, hogy ha rosszul jelölöd meg a tartalmadat, akár pénzbírsággal is számolnod kell. Tehát most már nem ott tartunk, hogyha rosszul jelölöd meg a tartalmadat, vagy szerzőjogot kapsz, vagy bármilyen gebasz van a YouTube-on, akkor nem kapsz bevételt, hanem még konkrét be is perelhetnek. Eljutottunk ideig. Emlékeztek arra a mémre, amikor még ugye a reklámdráma volt, és akkor ugye volt a sárga ikon, a piros ikon, meg a igen,
Na és akkor ott már az volt a támpont, hogy a youtubereknek kell fizetni. Na most már lassan tényleg itt tartunk, és ez tényleg elég szomorú. Tehát most már ott tartunk, hogy egykor, azaz még mindig nem lehet úgymond olyan tartalmakat gyártani, ami nem megfelelő a reklám cégeknek, a reklámszolgáltatóknak, tehát nem családbarát, hogy mondjuk úgy. Viszont most már úgymond családbarát tartalmat se lehet úgy gyártani a YouTube-on, hogy pénzt keres belőle. Tehát most ott tartunk, hogy nem lehet szélsőséges tartalmat gyártani, de nem lehet gyerekbarát tartalmat se gyártani. És a kettő között kell valahogy meglennünk, viszont ez se biztos, mivel a YouTube még be is akar vezetni egy ilyen automatizált rendszert, úgy, mint a reklámbarát rendszert, a sárga ikonos, jól tudjátok. Na és ez a rendszer elszabadul, az még rosszabb lesz, ugyanis most így belegondoltok, hogy oké, a reklámos dolog az még úgy oké, tehát ott csak bevételtől foszt meg, nem semmilyen komoly következménye nincsen azon kívül, hogy nem kapsz bevételt a videóból. Viszont itt most konkrétan a YouTube úgy elő meg az egyik tartalmat, hogy gyerekeknek készült, és mégse, akkor meg is bírságolhatnak. Viszont ha ez tényleg igaz, hogy automatizált rendszer fogja felügyelni az ilyen videókat, és random megjelölni gyerekbarát, vagy nem gyerekbarátnak, szimplán azért, mert egy animációt lát, vagy gyerekeknek szánt zene van a videóban, vagy ilyesmi. Akkor elég nagy gáz lesz itt az animációs csatornáknak, hiszen az már eleve animáció, és az szórakoztató lehet a gyerekeknek, de ettől függetlenül nem feltétlen gyerekeknek készült. Illetve nagy kérdés még mindig, hogy ha reagálunk egy animációra, akkor az mennyire számít gyerekeknek készült tartalomnak, hogyha egy paródiát csinálunk egy meséből, az mennyire számít gyerekeknek készült tartalomnak? Mennyire számít gyerekeknek készült tartalomnak az, hogyha mondjuk bemutatnak egy animációs sorozatot? Például itt van mondjuk most a Gravity Falls. Tudom, ez egy mondhatni gyerekeknek készült animációt, de mégse, hiszen a sorozatban vannak rejtélyes kódok, titkok. Így áll valamit, helyezd magad kényelembe! Tudod, hogy ez a fotel élő emberi bőrből van? Vannak benne olyan poénok, amit csak az érettebbek érthetnek, tehát voltak éppen egyszerre készült gyerekeknek is, meg a nagyobb kornak is. Tehát most vegyük például mondjuk a Legót, arra mondjuk konkrétan rá van írva, hogy X-kortól X-korig, de az a kor beszámíthatólag gyerekkortól egészen az öregkorig van. Pontosan nem tudom mennyi amúgy, de a lényeg az, hogy elméletben a Legóra azt mondják, hogy bárki játszhat vele, és ez igaz is. Viszont az FTC szerint, hogyha játék, akkor csak gyerekeknek szánt tartalom lehet, nem igaz? Na meg persze ott van akkor a Minecraft is, az is voltak éppen. A Minecraft egy olyan besorolást kapott, hogy bármelyik korosztálynak jó, de ettől függetlenül gyerekek is sokan játszanak vele, illetve eléggé népszerű a gyerekek körében a Minecraft is. Vagy ott van például a Fortnite. A Fortnite is igen népszerű a gyerekek között, mégse csak gyerekeknek készült. Vagy vegyük példának a Five Nights at Freddy's sorozatot. Egyértelmű, hogy sok gyerek érdeklődik a Five Nights at Freddy's játékok iránt, viszont ha belegondoltok, a játéknak a története nem feltétlen gyerekeknek készült, hiszen itt gyilkosságokról van szó, összeesküvés elméletekről, stb. Stb., ami nem feltétlen gyereknek való. Viszont ettől függetlenül a gameplay, a játék maga sok gyereket vonz be. Viszont a történet mögötte nem feltétlen gyerekeknek való. Tehát most itt felmerül a kérdés, hogy oké, hogy a maga a játék az vonzó lehet a gyerekeknek, de maga a történet mögötte az mennyire? Vagy például ott van mondjuk a, tegyük fel például a South Parkot, vagy akár a Simpson családot, vagy a, elfelejtettem a nevét, Amerikai Apa, vagy hogy hívják ezt? Ezek is animációs sorozatok, de közel sem mondható el egyikről sem, jó talán a Simpson családról, de a másik kettőről nem mondható el az, hogy gyerekeknek készült. Viszont animáció, tehát a jelenlegi álláspont szerint elméletben, hogyha tegyük fel, hogy egy Family Guy montázs, az mennyire számít gyerekeknek, hiszen animációról van szó, de a nyelvezete közel sem olyan, amit egy gyereknek ajánlanék. Na meg most már akkor felvetődik az a kérdés is, hogy most már lehet akkor káromkodni a videókban, hogy véletlenül se jelölje meg a algoritmus gyerekbarátnak a videót? Mert voltak éppen, most akkor kezdhetik minden videót azzal, hogy szia, bazd meg, de akkor a reklámomnak lenne annyi, vagyis hát akkor jönne a sárga ikon. Tehát igazából most, ha káromkodsz, akkor bajban vagy, ha nem, akkor is. Tehát valami középút kell. Ez a videó ennyi lett volna, köszönöm szépen a figyelmet, tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ha szeretnétek még ilyet, és ne felejtjétek, hogy még mindig áll a rajzverseny, egészen december 20-áig, akkor lesz vége az egésznek, és 22-én eredményhirdetés, küldjetek rajzokat a josika@gamer.com-ra, vagy Facebookon, vagy Instagramon, vagy akárhol, csak küldjétek. Köszönöm szépen a figyelmet, legközelebb találkozunk, addig is, sziasztok!
kell fogadni, és ez van, el kell fogadni, és ez van, el kell fogadni, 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 ez van,